こんばんは、カイトです。JDM のホームページへようこそ。No problem. Patrol members be advised. A street racer has just been reported eastbound past Diamond Park, requesting you to head up. Any more details on that call? Can't flow supposed till we bubble up. Like you say, swimming if I can't flow. With the tape, paper, rip it clean slate. Here we go, dropping like Geronimo. Popping trapper, can't flow. Annak próbálunk utána járni, üdv mindenkinek, sziasztok, hogy tényleg, amit Japánról mondanak, hogy az elképesztő mennyiségű vending machine, azaz automata, amiből mindent is lehet vásárolni, ez tényleg mennyire igaz. Ugye a számadatok azt mondják, hogy kb. 23 millió ilyen automata van Japán területén, amiből tényleg nagyon-nagyon sokféle dolgot ki lehet nyerni. Nyilván nekünk, európaiaknak is vannak olyanok, amiket már láttunk, például mondjuk ugye üdítőautomata nálunk is van, sőt, szerintem még, hogyha nagyon keresgélnénk, akkor még azért popcornt is, vagy valami csokikákat azért lehet venni automatából. Na most náluk Japánban azért ennél sokkal több minden van, éppen Viktor most rágerjedt a Mitsubishi márkájú elemre. Én egy Evo 6-osra gerjednék, de azt még nem lehet venni automatából, viszont nagyon-nagyon sok mindent lehet venni, és ezt majd megpróbáljuk mi is végigkövetni, hogy mik azok az extrém dolgok, amiket lehet venni, és eljöttünk egy helyre, azért is itt kezdjük ennek az adásnak az elejét, mert ez a hely ikonikus azok számára, akik ezekkel az automatákkal valamilyen kapcsolatban vannak, alias szeretik őket, és egyébként ez Japánban azért az embereknek a nagyon nagy százalékával így van. Ez egyébként egy autószerelő és gumis műhelynek a tulajdonosa építette ki, aki összevásárolt régi meg újabb gépeket. Van itt egyébként, látni fogjátok vágóképpen még akár eredeti, régi Coca meg Pepsi Colás gép is, de vannak modernebbek is, amik mondjuk egyébként megmelegítik neked a hamburgert, vagy a ráment, vagy az éppen most látható tésztás levest, amit ugye otthon mi is ismerünk. Úgyhogy már itt is vannak extrém dolgok, amiket lehet vásárolgatni, mindenféle furcsaság. Az árak egyébként tök vállalhatóak, és helyiekkel beszélve azt mondják, hogy egyébként az ízek meg a minőség sem olyan rossz. Viktor őszintén szólva kipróbálta a hamburgert, ezt TikTokon meg lehet nézni, hogy milyen szép volt az arca, lehet, hogy ide is bevág egy-két ilyen kis kedves vágóképet, hogy azért a nem élete burgere volt, maradjunk annyiban, de ehető volt valamennyire, csak nem melegítette meg eléggé a gép, de én is sikeresen vásároltam korábban már egy 150 jenes, azaz körülbelül 400 forintos kávét, ami mikor kijött a gépből, kiderült, hogy rohadt meleg, mi meg azt gondoltuk, hogy jeges kávé, úgyhogy alig bírtam kivenni a gépből, mert olyan forró volt, szóval bele lehet azért futni hibákba, de ha valakinek szexuális segédeszközre lenne szüksége, van bilincs, van maszk és van minden egyéb játék itt ebben a gépben például. Vannak extrém dolgok is, mint például az, hogy amikor utána néztem, a legdrágább dolgok, amiket lehet kapni, azok nyilván ékszerek, itt azt is lehet venni automatából. Például, ne adj Isten, ha valaki hirtelen akarna egy randin lánykérésbe folyamodni, van olyan automata Akihabarában, ami egyébként a IT negyed, meg a mangának és az animének a központja, ott lehet venni 1,4 millió jenbe kerülő eljegyzési gyűrűt, ez nagyságrendileg olyan 3,2 millió forint, úgyhogy az az automata az nagy kedvencem lenne, hogyha életünkben egyszer megtalálnánk, lehet, hogy azért pár dolgot kinyernék belőle, csak ne kelljen érte fizetni. Szóval tényleg mindenfélét lehet vásárolni, és ami még izgalmas, gyere ide Viktor erre a részre, az pedig ugye európai emberek számára nekünk a lakat fölakaszgatása a menő, Magyarországon is, Franciaországban is, meg még a világ nagyon sok táján. A japánoknak ezek a papírüzenetek, amik nagyon bejöttek, ez mindenhol van. Amikor májusban voltam itt Kiotóban, akkor is az összes szentélynél vannak ilyenek. Itt annyi a különbség, hogy ezen a szentnek nem nevezhető helyen természetesen ezeket a kis jóslatokat
automatából lehet vásárolni, elolvasod, és hogyha nem jó a jóslat, akkor azért kötöd föl, ha jó a jóslat, akkor pedig azért kötöd föl. Az a lényeg, hogy vagy elengeded, vagy a jó szerencse miatt ide felkötöd, és itt tartod, aztán, hogyha visszajössz x év múlva, remélhetőleg még mindig itt van. Egyébként ezzel nyilvánvalóan tele van a környék. Itt körülbelül 100 ilyen automata van, ami mutatja is azt már, hogy tényleg ez a 23 milliós szám, ami az össz mennyiségét mutatja az automatáknak, az tényleg valós lehet, és az információk szerint körülbelül 3,1 millió féle dolgot lehet kivenni ezekből az automatákból. Nyilván itt minden íz, minden forma, mindenfajta, minden dolgot vegyetek számításba, de kb. 3,1 millió dolgot lehet megvásárolni. Úgyhogy ebben a részben kergetni fogjuk ezt az álmunkat, hogy minél hülyébb dolgokat találjunk minél hülyébb helyeken, és időről időre majd, hogyha járunk valahol, akkor megakadunk és belevágjuk ebbe az adásba, hogy még mekkora maraságot sikerül majd megvennünk különböző automatákból. Tessék! Estéi cuccokat is lehet, estéi merchandisingot lehet itt vásárolni. A kismackótól a pólón át, a zacskóig, a törülközőig, a kulcstartón át minden is van, és lehet ezt is venni itt a kereskedésben. Egyébként eldugva, a biztonság kedvéért itt is van még egy olyan automata, amiből azért ki tudok nyerni egy-két kólát, meg teát Viktornak, tehát hogy még itt is van egy. Ugye ezt többször elmondtam már, hogy az országban 23 millió ilyen automata van, vagy ilyen és ehhez hasonló automata van, amiből több mint 3 millió különböző terméket lehet kinyerni. A legnagyobb kedvencem az 1,4 millió jenes eljegyzési gyűrű, ami azért, ha gyorsan felszorzom, az egy ilyen majdnem 4 millió forint. Erre nagyon sok youtuber mondja, amikor annál az automatánál vannak, hogy ez bizonyos országokban, nálunk is biztos vannak olyan kerületek és városok, ahol nem sokáig maradna ott, de ez részletkérdés. Ez az, amit egyáltalán nem láttok Japánban, szemét. Igaz, hogy nincsenek kukák az utcán, mert hogy az van, volt egy időszak, amikor a kukákba ilyen bombákat rejtettek, meg egyébként is kitalálták ezt a vidd haza a szemetedet sztorit, és ezáltal egyáltalán nem lehet hol kidobni a szemetet. Mi is azzal szórakozunk, hogy amit napközben termelünk, azt a hotelba, a recepción leadjuk, és megmondjuk, hogy nekünk ez az otthonunk, úgyhogy legyenek szívesek kidobni. De pontosan ezért, hogy mindenki hazaviszi a szemetét, tényleg nincs szemét az utcán. Ez a három dolog, ez bizonyára azért van, mert azért ez egy lazább környék, de biztos vagyok benne, hogy egy óra múlva már fel is takarítják, de amúgy olyan tisztaság van, hogy a kocsi sem kocolódik össze, mert hiába van eső, olyan, mintha minden tiszta lenne, és ezért nem dzsuvásodik az esőtől sem össze az autónk, úgyhogy csodák vannak. Akihabarában vagyunk, ami az anime és a mangának a központja, meg az elektronikának a központja itt Tokión belül. Egy annyira népszerű kerület, hogy például minden vasárnap a főutcáját, ami 3+3 sáv, azt teljesen lezárják és átadják a gyalogosoknak, de nem ritka a 10-15 emeletnyi akár játékterem, akár bevásárló cucc, mindent is lehet kapni, és itt elrejtve vannak az ország legkülönlegesebb vagy legmeglepőbb dolgokat árusító automatái, azaz vending machine-jei. Ugye ebben a részben ezekkel foglalkoztunk. Itt egy sima sikátorban már lehet azért hölgyeket is bérelni, illetve igazániból ez úgy van, hogy telefonszámot vagy e-mail címet kapsz, hogyha a kiválasztott hölgyet kifizeted, ami még nem jelent semmit, hanem el tudod érni, és akkor megpróbálsz egy randit megbeszélni vele, amin aztán kiderül, hogy mit meg hogy. Ennek van egy extra változata, olyat még nem találtam, de elrejtve olyan is van itt a városban, ebben a régióban, hogy ki van rá írva, hogy 56 éves, egyedülálló, nem dohányzó, szőkehajú férfi, középvezető, hosszú távú kapcsolatot keres. És az információk alapján befizetett szintén a lóvét, 2-3 ezer jen, tehát mit tudom én, 5-6-7 ezer forint, és ott is akkor megkapod annak a úriembernek vagy hölgynek az elérhetőségét, és ugyanez a rendszer, hogy el tudod hívni, randizni. Soma mondta, és tök izgalmas, hogy tényleg ez egyik részről érdekes, a másik részről rendkívül kiábrándító, hogy ennyire nincsenek meg a kapcsolatok férfi és nő között bizonyos korosztályokban, itt Japánban.
ezért öregszik annyira a társadalom, és ezért vannak óriási problémában egyébként, hogy nincsenek kapcsolatok, és nagyon nehéz családokat összeboronálni. És ennek mindenféle extrém változata van, például itt Akihabarában az utcán, de több helyen is, más kerületekben is, ilyen cosplayes, kiöltözött fiatal lányok állnak táblákkal a kezükben, és mindenki érdeklődik, hogy ők pontosan mit árulnak. Gondolhatnánk azt, hogy magukat, de nem, hanem csak részben magukat, ők egy olyan hostess beszélgető szolgáltatást ajánlanak, 2500 ilyenért például itt Akihabarában, ami mondjuk 5000 forint, hogy egy órára a barátnőd lesz. És el tudod vinni kávézni, be tudsz ülni vacsorázni, beszélget veled, stb. Hiszen azért a 20-30-as fiúknak ez gyakorlatilag nincs meg. Tehát reggel fölülnek a metróra, elmennek dolgozni, este hazaérnek, PlayStation-öznek egy kicsit, a boltba megvett kaját megmelegítik a mikróban, és ebből áll az életük. És ahhoz, hogy ők úgy érezzék, hogy férfiak, vagy van bármilyen emberi kapcsolatuk, és tudom, hogy ez nagyon szarul hangzik, de sajnos így van, úgy ezeknek a lányoknak a szolgáltatásait veszik igénybe. Az, hogy ennek mi a vége, hogy nyilván mindenkiben felmerül a kérdés, hogy van-e a végén szex, hivatalosan elmileg nincs, aztán ki tudja, hogy Japánnal mit tud megbeszélni, de őszintén szóval ezek a lányok arra vannak, hogy ők társalkodónők, ők hosteszek, ők műbarátnők, és őket ki lehet bérelni. Az, hogy automatából lehet venni egyébként ténylegesen nagy boldogság végű prostituált elérhetőséget is, ez is igaz. Úgyhogy elképesztően sok és nagyon extrém dolog, például ezen a soron lehet bármilyen anime figurát venni, kártyákat, már anime kártyákat, sőt van mystery box is, ugye, amikor befizeted a 3000-et és kijön egy fehér doboz, és van benne valami. Nyilván valamilyen témakörbe, tehát hogyha mondjuk az elektromosba dobom bele, akkor lehet, hogy egy iPhone kábelt kapok, de lehet, hogy kapok egy adathordozót, vagy véletlenül azt hiszem a legértékesebb talán benne egy Portable PS valami. Tehát lehet marha jó járni, meg lehet az, hogy egy kábel jött be. Tehát, és erre is költik a pénzt, de majd kicsit arrébb megyünk, és megmutatom a gachapont is, amit egyáltalán nem értek, hogy arra miért költik a pénzt, azt majd ott elmagyarázom. Ezt gyorsan fogom elmondani, mert egyébként este 8-kor gyakorlatilag minden bezár, amit nem is értek. Na ez a gachapon, ami oldalról Viktor meg tudja mutatni, hogy ilyen golyók vannak benne, és mindenféle témakörben ilyen minimális 100 jenes tételekért lehet egyet fordítani, és a neve onnan van, hogy ez a fordításnak a hangja a gacha, és ahogy leesik a gömböcke, az meg a pon, ebből nevezték el. Millió darab ilyen van. Vannak olyan boltok, ahol csak ez van, különböző témakörben, és kapsz valamit, szintén olyan, mint a Mystery Box, a golyóban van valami lószar. Hogy erre miért költenek, és nagyon-nagyon sok pénz, például ebből pokémonos szírszarok jönnek ki, hogy éppen melyik, azt nem tudhatod, és ezt a japánok úgy gyűjtik, mintha muszáj lenne. És nagyon-nagyon-nagyon sok milliárd ilyent beledobálnak ezekbe a gachapon gépekbe. Vannak itt olyan boltok, ahol csak ebből megélnek, hogy van mondjuk ott 500 gép, 500 különböző témakörben, és akkor ebből megélnek. Úgyhogy van itt csoda, de én most ezt a műsort zárom is. Köszi, hogy ebben is velünk tartottatok, és remélem tudtunk olyan érdekességeket mutatni, amit esetleg nem tudtatok Japánról, de nézzétek a garázsokat is, mert ott meg autós témában mutatunk marha jókat. Köszi, hogy itt voltatok, üdv mindenkinek!